Parancsolj, okoska! Megjavítottam. Jobb, mint volt. Ó, köszönöm, ügyi. De várj, itt van egy folt. Törpapa felkért, hogy csöngessek a félhold parádén. Nagy megtiszteltetés, a törpgurinnak makulátlannak kell lennie. Megértetted, ugye? Ha? Parancsolj, drágaságom, egy frissítő kerékmasszázs. Ugye jó érzés? Ha beszélnél, biztos igent mondanál. Gyönyörűséges, ugye? Okoska! Szükségem van a törpgurira. Az ki van zárva. De okoska! Mi jut eszedbe? Ne menj a jármű közelébe! Miért? Mert egyedül csak én vezethetem. Én is szerepelek a parádén, és szeretnék olyan rózsát, ami megy a sapkámhoz. Tudom, hogy hol terem, de túl messze van, fenn a hegyen, és nem tudom megjárni gyalogidőben, ezért szükségem van a törpguridra. Lici, nagyon lici, habbal a tetején. Törpvirág, becsülöm az elszántságodat, de... Nyugi, megbízhatsz bennem. A múltkor elkértem törplilium könyvét. Láttam, hogy a gerince sérült, mit csináltam? Megjavítottam. Így mikor visszaadtam, jobb lett. Szóval rám bízhatod a drágaságodat. Nem is tudom. Törpapa mindig azt mondja, hogy osztozzunk a dolgainkon. Okoska, osztozkodnod kell. Jól van. Megígéred, hogy vigyázol? Igen. Köszi, okoska. Sosem felejtem el. Jaj, vigyázz! Törpvihar, vigyázz a nyiladdal. Mit keresel a gyakorlóteremen? Hova készülsz? Okoska ideadta a törpgurit, hogy elmehessek a hegyre rózsát szedni a sapkámra. Ahhoz nem kell elmenni a hegyre. Törpös rózsák nyílnak ott is. Ó, tényleg? Hát ez csodálatos! Köszi, vihar! Ó, gyönyörűek! La, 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 la. Te mit csinálsz, okoska? A törpgurimat várom, törpupák. Aha. Tessék, itt egy alma. Oké, törplilium, ne mozogj. Mellé. Csodás rózsákat találtam! Nézd csak meg! Olyan szép színes, alig várom a parádét! Hol a törpguri? Jaj, a törpguri! Jaj, ne! Ott felejtettem! Azt hiszem, itt volt. Vagy talán ott? Vagy itt? Vagy ez alatt? Nem emlékszem. Jaj, ne! Hol lehet? Meg kell találnom, vagy okoska! Jaj, nem tudom, mit tesz, de nem lesz jó! Nyugodj meg, törpvirág. Talán okoska utánad jött, meglátta és elvitte. Igen, biztos így történt. Mit törpöl eddig? Ennyit az elméletünkről. Ki után kémkedünk? Elhagytam okoska törpguriát. Ó, az gáz. Elvonod a figyelmét, amíg keressük. Számíthattok rám. Szia, okoska, hogy törpög? Ó, szívesen tanulnék a falu törvényeiről és szabályairól. Mondd, mi is történik, ha nyilvánosan törpölsz? Ugyan, törpilla. Nyilvánosan tilos. Csak akkor törpölj, hogyha egyedül vagy. Ha csak törpapa nem mond mást. Ezzel együtt... Na, megtaláltátok? Nem. Hol lehet? Csikiz orrom, jaj! Ó, nekünk annyi. Ne add fel, tudom, mit teszünk. 22-es szabály, nincs tökéletes törpölés jó törp nélkül. 92-es szabály, teniszájjal nem törpölünk.
707-es szabály! Nézd meg, van-e WC papír, mielőtt törpölsz. Ó, meg is van. Nem jó! Küldetés teljesítve! Vigyük vissza Okoskának! Köszönöm, lányok! Aki ne! 908-as szabály. Ne törpölj riadót, ha nincs igazi veszély. És 909-es. Senki nem nyúl a gurimhoz engedély nélkül. A törp gurim! Törpvirág még nem ért vissza. Hol lehet? Ó, várj még valami. Igaz, hogyha törpölsz a szemeddel, akkor úgy maradhatsz örökre? Maki, állj meg rögtön! Elég! Jól van, elég! Gyertek, lányok! Hé, kitörpölte le a lámpát! Ó, mi ez a bűn? Nem, az az orrom! Ez törpasztrófa! Okos kezdét eltörpöl! Vagy rosszat! Elolvast nekem az enciklopédiából! Lapos, mint egy palacsinta! Soha többé nem adja kölcsön! Lazíts, törpvirág! A törpguri meglepően erős. Mi? Köszönöm, törpvihar! Csodálatos vagy! Fa, Buris! Vadóc, csak ő hiányzott. Fogadok, hogy nem tudod ezt! Nem menj még, Okoska! Törpilla, nincs időm játszadozni. Kérlek, segíts! Kitörpölni a lefolyót. Törpapa azt mondta, te vagy a legjobb, legokosabb, meg minden ilyen. Tényleg ezt mondta? Mindig jókat mond rólad. Oh, mit mondott még? Hát, azt mondta... Okoska, te nem készülődsz? Mire készüljek? Hát a parádéra! A parádéra? A törpgurim! Törpvirág! Okoska, gyere vissza! Néha egyszerűen nem értem a törpikéimet. Vadócka, szállj le szépen a törpguriról. Nem, enyém! Állj meg rögtön! Rossz vadócka! Gyere vissza, az az enyém! Jaj, ne! Törpguri, állj! Gyere vissza azonnal! Törpvirág, merre vagy? Kérem a törpgurimat! Táncoljunk! Hey, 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 hey. Hagyjátok abba! Hagyjatok már békén! Megkeresem törpvirágot! Várj, még nem találta meg a guridat! Elhagyta a törpgurimat! El az útból! Drágaságom! Állj! Drágaságom, mit tettem? Mondd, Okoska, kezdődhet a parádé? Nem törpölhetem a csengőmet a parádén. De miért? Összetörtem a törpguriba. Kölcsön kérhetem? Ha?
törpgurid meglepően erős. És voilà! Mondtam, hogy visszaadom. Köszönöm, ez csodálatos! Na, kezdődjön a parádé! Minden jó, ha jó a vége. Ó, drágaságom, úgy hiányoztál. Úgy tűnik mégsem olyan erős.